Most Szerintem meghalt a csávó amúgy. Mert Csunguszt jön. Tettünk egy teljes kört, meghalt a csávó. De olyan mérges Csunguszt fej. Lauren? Azt hittem, mert nincs hangja. You should have listened to me, Mr. Shelby. I told you to drop the investigation. Your son is a serial killer. How many people does he have to kill before you turn him in? Gordy has his faults, but he's still my son. You have no children, Mr. Shelby. You can't possibly understand. You leave me no choice. Your investigation is over. For good. Ne. Csunguszt. Csunguszt. Ez is biztos úgy próbálja majd megölni, hogy ilyen nagyon nyakatakert módokon, és meg tud szökni. Összes autóba rakják. A duálsok akkumulátor szintje alacsony. Mert ez a kontroller. Gyorsan dudálj, Laci, hát ha meghallják. Geci. De a csaj is, geci. Ő is itt van velem. Lauren! Lauren, wake up! Lauren! Hagyjon Csunguszt, geci. Ja. Ciki gyújtó, elégeti a kötelet. Nothing's gonna work if I don't switch on that ignition. Hogy a lámpa attól tudod fel, hogy gyújtást adott. A kurva nyelv. Mondjuk ez régi autó. Oh shit! Azt csinálsz, Csunguszt. Butterfingers. Oh. Nagyon nyomás. Gyorsan a picsát. Ja, ha van elég idő, akkor lehet. Jó, nem akarom még kirúgni. De jó, egyébként a megkötözött nő mellett. Lauren, wake up! Lauren! Jó bátor amúgy Csunguszt, hogy süllyed az autó, de ő nőt is megmenti, a hősies. Hát mert te mit csinálnál? Én mennék a fenébe. Jó tudni. Igazából kirúgom, aztán kirángatom, vagy nem tudom. Hát... Úgyis Csunguszt olyan kövér, hogy fel fogja rántani a víz. Ennyi Csunguszt. Hiro Csunguszt. Csunguszt, da, Hiro. Hát ha most meg is kap egy kis akciót a nőttől. De most kurváztad be. Kurvát, nem jól lenni. De akkor ad neki tudod ilyen ingyen termék mintát. Fú, bazd. Amiért megmentette. I was gonna take up swimming again. Vagy visszaadja a pénzét, amit ott hagyott Csunguszt. De miért így akarok megölni, geci? Annyira... Ja, nem fejbe lőnék, hanem tegyük bejelve a kocsiba, süllyedjen át. El legyen vége Csunguszt storyline-jának. Majd azt hiszik, hogy baleset volt, nem? Mint amúgy, ja, szerintem azért öfettek úgy. De ugye rendőrség. Persze, hogy balesetből oda kötözték magukat. Be careful, Scott. Ez olyan, mint a Hitmanben, mikor úgy öltem meg a maffiózót, hogy lelöktem a 3 darab lépcsőn, akkor meghalt, mert öreg volt. Beraktam az 1 méterre lévő konténerbe, az baleset. Jaj, leesett a lépcső, az belepattant a konténerbe. Swimming is shocked. Már tényleg Yeah, Csunguszt survive! És Hiro is. Csunguszt. Lövöldözések lesznek. Mert Csunguszt pipa. A több millió dolláros antik autóját a vízbe baszták. Tényleg, bazd meg!
Azért van most ilyen szarra. Na mi van, pont most lesz azt már. Ennek golyóálló mellé is kell. Oh! Milyen bedesz, geci. Oh. Oh, de menő. Csunguszt vagyok. Megesznek mindenkit. Adjuk a hát. Jaj, szegény, hogy lássa. Ott állok geciből. Meglőtték Csunguszt. Ja, Az mert lehetetlen. a ravaszokkal kell játszani, most olyan szar, hogy L1, L2, meg ezt akar, hogy fejembe vágod. És annyi már meghalt volna 6-szor. Hát ez biztos, hogy nem tudom. Mi az, hogy R1, meg L1, meg Lukam? Biztos Amerikában tanult Csunguszt, hogy ilyen jól tud lőni. Mivel ott játszódik a játék. Oh, surprise motherfucker. Nem azért, mennyit töltény van egy ilyen pisztolyba? Tényleg amúgy. Adjuk már, mennyien vannak már még? Olyan vértesek. Szerintem lassan kifogy ez a tár. Stay back! Don't come near me! Megvolt. Ez a legjobb karakter amúgy. Pontosan? Fucking asshole. De tényleg a legáltaltabb renderből a mass murderer csávó lesz az igazság nevében. Please don't hurt me, dude! És kiderül, hogy nem is a gyerek lenne egy gyilkos. Tudjuk meg. Na jó, bocsánat. Fúj. Your idiot son killed all those kids, didn't he? He's the origami killer. No, no, he's innocent. He's not a killer. Oh. Not a killer. Oh. Oh. Akkor lehet, hogy ennek van egy mostoha fia is? You're a fucking liar. Now tell me the truth. No, no, please, don't hurt me. Last chance. I don't know. I swear. I don't know anything. Mikor 77-ben volt 10 éves, akkor ez is lehetne, nem? Lehet, hogy ennek a testvére? Stop. Stop. Folytson. Ne. Folytson. Hát hogy mondjam el, amit akar? Igen. Gordy always wanted his fun, you know. He wanted to be like the origami killer. He kidnapped that kid and he held him under the water for a little too long. It was an accident. Elborod egyeket, megkínzod, azt véletlen meghal. Véletlen volt! He told me everything. Just wanted to play. He was crying. He was so sorry for what had happened. Whatever he did. Kurva anyja. Gordy is my son. Akkor miért vitt virágot a sírra? Mi? Ne menj el, ne menj el, ne menj el, ne menj el. What? That boy, Gordy killed. No one will miss him. Jó, gyorsan flagma lett. Like so many others. You disgusting pile of shit. Üsse meg Húzzunk még. be neki egyet. Pontosan. John Shepard! What about John Shepard? Why did you put flowers on his grave? I own the construction site where he died. Oh. I never forgot. I've been putting flowers on his grave for 30 years. John had a twin brother. What happened to him? I don't know. He was adopted, I think. His mother should know. Her name is Anne. Anne Shepard. My heart! Oh. My heart! Quickly! I need my pills! In that drawer, there! Ha segítesz neki, akkor lájkolni fog a nagy bűnöző tégedet legközelebb. Líveljünk, mi? Én segítenék neki. Én lívelek. Hát a verést megérdemli, de hogy most hagyjad meghalni. Csunguszt azért annyira nem. Come back! I fucking order you! I'm fucking order you. Hát jó, de ezt már azután mondta, hogy ott hagytad. Hát kurva anyád. De ha kimondta utána, akkor is gondolta szóra, hagyjam meg.
Hát, ezt nem tudsz eltedolni. Na már megint jön a szexes asszonyság. Ah. Only a few hours left before Sean Mars dies. Hope I'm not wasting my time. Honnan tudja. Már csak pár óra van, hogy meghalljon, szóval most a gameből. Ja, hogy so, ja, igen, azt hittem a kevés kell Bélára van. gondol. Room 19. Ez nem olyan orchidea volt? Amúgy Pippin. Nem tudom megvetni. Hát lehet, hogy az nyom, hogy az a virág olyan, mint ami... Hát de néztem rá sokáig, hát bazd meg. Ja, hogy azt mondtad, szerinted nem úgy sem. néz ki? Csak hogy szerinted. Mi lenne? Nem olyan az a fehér virág, mint amit a gyilkos hagy a áldozatok kezébe? Nem vagy semmilyen virágot az áldozatok kezébe, egy origami Hogy nem, de hogy nem. Tehát az elején mondják, hogy sárral kenni be a szemüket, meg virágot hagy náluk. A videóban, amit küldtem, abba is mondja a csávó. Hello, Mrs. Shepherd. Is it time for my pills already? No, Mrs. Shepherd, They're never on time with my pills. I don't know what they do here. In the other hospital, they were always on time. But here... Mutatkozz be. My name is Madison Page. I'm a journalist. I'd like to ask you some questions about És your nekem son. is rövid a hajam, mint neked. I don't like this hospital. The food isn't very good, you know. Hát az egy kórház. Ha finom lenne a kaja, akkor szeretnének ott lenni az emberek. Megint egyre jobban gyanítom a szakállas rendőrt. I know what happened at Carnaby Square. Do you remember? Ott halt meg a Carnaby gyerek. Square. I think I used to live there a long time ago. We didn't have much money at the time, you know. We had to make do with very little. Nem mi volt ez You a had a kis son named mutogatás? John, and John had a twin brother. Do you have my pills? It's time for my pills. Nincs Jaj, való de itt a szobában? fárasztó. Nincs itt való a szobában a pilje? Mrs. Shepherd, your son may be linked to a series of murders. Szerintem azt ilyen külön kis Perhaps you have kocsival some hordják information szét. that could help the investigation. Are you a new nurse? Az asztal? Ja nem, ott. Where are my pills? Ez egy origami könyv lesz az asztal. Ó, Your Oda other is van son, írva. Mrs. Tényleg, Shepherd, jó? John's twin brother. What was his name? What other és nem son? megvizsgálni lehet, csak rátámaszkodni. I have no other son. I never had any children. Ott van a origamik, meg fasz. Ó. Lehet, hogy a gyilkos jött őt Did is you make these látogatni? origami figures? My little Csak paper nem. animals. They played with them for hours. I showed my Ooh. boys how to make them, you know. Yes, your boys, Mrs. Shepherd. John and... What was your other son's name again? My other son? I only had one son. My little Johnny. Hámas a dúd. Tényleg most lehet origamit csinálni. És kiderül, hogy mindenki tud csinálni. És mindenki az origami gyilkos. Apa, várjál, már szorult atlatom a kezemet. Visszahajtogatja. Mint a gyilkosság az Orient Expressen-be. Ott is ki a gyilkos a vonaton, mindegyik utas a gyilkos a vonaton. Hát ha ettől. I love origami, Mondja tovább. but that's Ooh, not melyik my a favorite favorite one? one. Nem, ne arra, te fogyatékos, keci. Nyomok már egy F5-öt. Melyiket szoktad hagyni? A hattyút, nem? Nem, ilyen, Ja, igen, tudom. ilyen kutyaszerűség Nem, volt. nem. Legalábbis a sírnál. De például Béla meg ugye sokfélét kapott. Ja, melyik lehet az? Nem a krén. A sírnál ilyen kutya volt ott. Kukutya. Vagy valami 4 lábú. Dog. Ilyen farkincára nem emlékszek. Oh, you know how to do the little dogs too.
My children loved origami. I taught them how to do it. John loved the little dogs. He always wanted to call them Max. Max, Max, Max? All dogs with the same name. I was wasting my Kinek volt time Max telling nevű him they couldn't kutyája? all have the same Volt? name. But he always wanted his paper dogs Max. It's funny, isn't it? Nekem lesz valami értelme, amúgy nem tudom. Ja, azt mondom. Van itt még valami amúgy. Hogy még hajtogassunk, nem tudom. A játék elején Béláéknak madara volt, ami meghalt. Várjál. Tényleg? Ja. Hát olyan nem lehet hajtogatni. Ja, nem. Akkor a kis hülye gyerek ott Akkor nézte a így kalitkában, beállítottuk. meghalt a madár. Ja, tényleg. Nézzük egymást, kurva jó. Farkas. Killer. Vagy a This woman killer might be the origami killer's mother. Must be some way to get her to remember. Hát majdnem beszártam, azt mondja, hogy ő a killer, Seems to be hogy working. She's remembering sok stuff. pill teszik. Ez fel kell. Gotta find something else to show her. It'd take days, if not longer, to find the name of the family that adopted her son. Sean Mars would be dead by then. All right, no point in wasting my time. I won't learn anything more by staying here. Nem tudok többet ilyen hajtogatni. Milyen rossz, hogy szegénynek elromlik az Alzheimer-től az agya, azt nem lehet tőle még kérdezni se. Mert csak megjátszol. Ja, verjék meg. Ott van még valami. Aztán meg szexuálja meg. You don't seem to get many flowers, Mrs. Shepherd. No, De but be I kell love hozni them. neki. Be My kell son hozni, will amit bring me néztél. igen. flowers. I know he'll bring me some. Mit mondod, ki fog neki hozni? Fia. Ott fia. De ki a fia? Hát ezt akarjuk... Nem mondott nevet? Van a Johnny. Are these your children, Mrs. Shepherd? Oh. John and his brother? Is that them? They're good little boys. Their father never looked after them. Always drinking. Kőbánya They Bilály. didn't have Ezek a an gyerekek, easy akik life, you know. megfulladtak, nem? Hát ja, Igen. Hát ez azoknak az anyja, vágod? Mert azok voltak az origami, az egyik az origami killer állítólag. De ezek túl easy lenne, szóval Hát, biztos, hogy nem. az egyik, hát De az neki van életben köze már. hozzá. Szerintem az Szerintem agresszív lehet, rendőr hogy az. Szerintem az agresszív A rendőr az. fiú, az lehet, a fiú a gyilkos, a másik a testvér, csak hogy ki az. Én is az agresszív rendőrre gondolok. De lehet, hogy csak már ellenszenves nekünk. Nem biztos, hogy az amúgy. Amúgy lehet tényleg ez a virág, amit oda visz, és akkor azért ilyen izé. Innen lopja a gyilkos is. Ja. Ugye mondja, hogy orchidea, figyeld. Ó, nem. Nem tudom, én még gondoltam, hogy az egész vázát beviszi. Her memory is coming back. Don't stop now. Just remember. Ott az öreg anyóka egyedül, ja mondjuk lehet, páciens. All right, no point in wasting my time. I won't learn anything more by staying here. What a lovely orchid. Oh, My sons mondta! loved orchids. We used to grow them in the back. When John died, I laid orchids on his grave. I cried when they told me. I'd already lost one of my children, and now they were taking away another one, you understand. És ki az? The foster family, Mrs. Shepherd. What was the name of the foster family that adopted John's brother? They were really very nice people. I met them, you know. In the beginning, I used to go and see my little boy. And then I got sick and I couldn't go any longer. Perhaps he thought I'd forgotten him. He must have thought I didn't love him anymore. Miért nem itt levelet? His name, Mrs. Shepherd. What was his name? But I loved him. If you only knew how much I missed him. Mondja Please, már, mert most Anne. meg az izgalomtól His húgyozok name. be. What was his name? Come closer. Ah. És megnyalja a fülét.
Ugye belesugja azt a fülébe. De már szétverem, más! Belebefögött a fülébe. Most tudja a csaj, ezt a szemétséget! Ez a játék egy akkora geci. Ja. Nem. De miért nem tudjuk? Baszd meg! Mondom, hogy nem arcrám, és rájátszik, nem tudom. Hát szerintem meg csak sokkal eszébe jutott. Biztos nem Béla az. Valaki, akit ismer a csaj. Kit ismer a csaj? Őket nem ismeri a csaj, nem ismeri a csaj. Pont azon gondolkozok, hogy tényleg mi lenne, az Béla lenne. Ez most mi? Aluka. The last origami figure. The last trial. Ez már nagyon endgame amúgy tényleg. Norbi, az itt sincs, bazd meg. Itt vagyok, te buzi. Hát tudom, itt vagy, csak nagyon izgulsz te is, nem tudom. Hát nem izgulok, hát gondolok a befejezésre. The last origami figure. The last trial. Jaj, de fényes. Főleg, ha most a tévén lennék, nem a kis monitoron. The last trial. The last question. Are you prepared to give your life to save your sons? There is a deadly poison in this file. It will kill Szerintem ez egy hallucináció. 60 minutes. Miért? If you drink it, de hogy néz ki ez a hely? Hogy került ide? You will have enough time to save your son and say goodbye to him, but then you will die. You can drink the file or decide to leave. The choice is yours. Na várjál. Meg mik azok a kamerák, hogy tévén mutatják a csávókát? Gondolkodunk. Én biztos vagyok benne, hogy ez hallucináció. Ez nem hallucináció. Ez real. Nem meglátod, hogy ez? Amúgy került van ilyen nagyon szép szó, mindegy. Szerintem nem fogom meginni. Mert nem kell tudnom a címet. Mert a csaj, nem lett volna mérges, ha tudná, hogy ki az. Hogy mondjam, tudja ki az. Szóval én bízok a csajba. The cameras. He must be watching me. Akkor minek rakod a tévéket? Save Sean and die. Christ. Hát azt hiszi, hogy skizofrén, ezért önmagát nézi a kamerán a tévén át. Amúgy. Ezért hallucináció. Még nincs bejárat, ahol Kill bejött myself to save Sean? That's ridiculous. I'll find some other way. I'm sure I can save him. There's got to be another way. I can't kill myself to save my son. He could be lying. Maybe I'll die as soon as I drink this, and then no one can save Sean. Onnan szednek ilyen puccos folyósót meg szobát. 1 hour to live. Just enough time to save Sean. Majdnem megkérdeztem, hogy mi a drink, de hogy azt csak gondolkozik róla, vagy tényleg megdrinkeli. Stay vagy leave? Leave. Leave-eljünk, Norbi? Igen, ja. Nem mondok semmit. Akkor leave. Bazzeg nem is bírtam választani. És mit csinál? Most azért nem mondok, mert ennek most itt... Ez most itt Máriánnak túl sokat mondanék vele. Egy az izgalomfaktorát így lelőném. Ja, hát ezt nem szabad. Én a földhöz basznám. Ezt nem lívelek. Ja. Én bízok a csajba, vágod? Mert úgyis ilyen nagyon ritik ki lesz. Én meg a feltételezésemben, hogy ez egy hallucináció. Nem tudom, hogy ez egy hallucináció. Ja, mondjuk a valóság lett volna, se ittam volna meg. Tudod mit? Szarom. Majd megnézem a good endinget a YouTube-on. Ja, amiben él Béla 2. Igen. I'll find you, Sean. I'll figure out a way and I'll... Nem kell, mert a csőme megtalálta. Norbi, ugye jól döntöttem.
Nem mondok semmit, ez az endgame, ez konkrétan az endgame, itt nem mondok semmit. Bazd meg. De szar, geci. De meghalt, amúgy meghalt Tibi. Azt mondom, ki van. Ja, tényleg az volt Béla 2. Ja. Ja, ez már nagyon, ez már teljesen a vége. És tényleg nem hallucináció volt ez a furcsa szoba? Hát mondom, bazd meg. De akkor miért nézett ki teljesen szürreálisan? Az volt a cél. Persze, hogy bemegy Béla és azt higgye, hogy álmodik. Csajba bízott. Hú, de szar lehet azt a kurva. Más emberekkel amúgy nem csinált ilyet a gyilkos, nem? Csak Bélával. I can't find it! Where are you, Sean? Where are you? Most én Csunguszt. Let me stay with you, Scott. I don't want to go. Look, it'll only take a couple of days. Long enough to get this resolved. I can't just wait while you confront my son's killer. It's the only way, Lauren. Trust me. Now go stay with your mother for a few days, and I'll come and get you when this is all over. Amikor bevitték a rendőrségre Csunguszt meg a kurvát, akkor neki nem mondták, hogy ne menjen el a városból, mert hát ha még kell nekik. Csungusznak mondták. When I'm done, I'll tell you everything I know. I promise. A Csungusnak is lesz happy ending. Kiszívta a lelket belőle. Hát én nem lett különösebben boldog tőle. More. Hallucináció, vagy mi flashbe? Hang on, John. I'll get help. Just hang on. Go on, hurry. Megfudasztja, hogy ne kelljen neki szenvednie. I'll be right back. De hova? Emelkedik már a víz, hát ez egy luk. Kurs. Csak az eső. De a luk pereménél fejembe emelkedik a víz, akkor elfolyik a fenébe. I'll find someone. Then we'll come back and save you. Hold on, bro. I'll find someone. The water's still rising. John won't be able to hang on for long. Na hát inkább a hang on for long a work is too far probléma. away. Nem a... I'd never make it in time. Dad, I've got to get Dad. He's the only one who can save John. Gotta move. De az meg nem fog segíteni, mert részeg vagy utálja őket. Orchideák? Tényleg hiszem. Szegény gyerek. Nagyon szomorú. Így nem csoda, hogy inkább nevelőszülőkhez küldték a gyerekeket. Vagy hát a gyereket. Nem, hogy tartaná a kezét legalább, hogy segítse kapaszkodni. Scotty. Scotty. Scott Shelby. Az a szakállas ne... Oh! Tényleg. Csunguszt. Csungustra nem gondoltunk egész végig. De hát ő nyomozott. Igen. Tényleg barna kabátja van ennek is. Mondjuk, hogy ez nem azt más, mert úgy futkosott meg minden. Oh. Ja, a köcsögrendőrnek nem tudjuk a nevét, nem? Vagy tudjuk a szakállasnak? Nem. Nem?